Jelentős mértékben bővült az e-kereskedelem Európában. A legfejlettebb és jövedelmezőbb a piac az Egyesült Királyságban, Franciaországban. Itthon tavaly a magyar webshopok a teljes hazai kiskereskedelmi forgalom több mint 5%-át tették ki, derül ki egy internetes kutatásokkal foglalkozó cég felméréséből. Szabolcs-Szatmár Bereg megyében 1700 webshop működik, a Nemzeti Adó- és Vámhivatal szakemberei is rendszeresen figyelemmel kísérik az internetes áruházak forgalmát és működését. Ezeknek a társaságoknak az ellenőrzése az operatív ellenőrzési területhez tartozik. Ez azt jelenti, hogy próbavásárlásokat csak úgy tudunk elvégezni, hogyha a teljes szolgáltatást, vagy akár a terméket megvásároljuk, igénybe vesszük. Tehát ilyenkor teljesen lebonyolítjuk magát a szolgáltatás igénybevételét, vagy a próbavásárlást, és a megkapott termék mellett, hogyha nem szerepel számla és nyugta, akkor természetesen a viszonylátolási fegyelem megsértéséért akár 1 millió forintig terjedő mulasztási bírsággal is sújthatóak. Nem csak a NAV előírásait kell figyelni a webshoppal rendelkező eladóknak, a fogyasztóvédelem területén is számos kötelezettséget írnak elő a jogszabályok a kereskedőknek, a megfelelő adatszolgáltatást, a visszaigazolási mechanizmust vagy az általános szerződési feltételeket illetően. Ezek megsértése is több millió forintos bírságot vonhat maga után. Az európai átlagnál is gyorsabb ütemben fejlődik itthon az e-kereskedelem. Ezt mutatja az is, hogy elérte a bűvös éves 1 milliárd eurós értékhatárt tavaly az összesített hazai online kiskereskedelmi forgalom. Ezzel a magyar webshopok a teljes hazai kiskereskedelmi forgalom több mint 5%-át tették ki, derült ki egy internetes kutatásokkal foglalkozó cég felméréséből. Az európai e-kereskedelem továbbra is évi 12% körüli ütemben gyarapodik, míg a magyar szereplők ennél valamivel magasabb 15-20% közötti átlagos növekedéssel számolhatnak a jövőben. Az online szektor dinamikus bővülése nem meglepő, hiszen egyre többen és egyre nagyobb kosárértékben vásárolnak az interneten. Köszöntöm a stúdióban Görömbeiné dr. Balmasz Katalint, az Országos Fogyasztóvédelmi Egyesület alelnökét, és Kálmándi Sándort, a Sakál Média ügyvezetőjét. Jó estét kívánok! Meglehetősen nagy a rálátása erre a területre, hiszen nem csak maguk is üzemeltetnek webshopot, de készítenek is webáruházakat. Igen, webáruház készítéssel és úgymond üzemeltetéssel is foglalkozunk igazából. Külön venném a kettőt, mert az elkészítés az még nem teljesen az, hogy működik egy webáruház, a működtetéshez kell szerintem inkább nagyobb hozzáértés. Milyen tapasztalat, mennyire könnyű létrehozni egy ilyen webáruházat, és azok, akik erre úgy fogékonyak? Maga a webáruháznak az elkészítése az már nem egy ilyen hosszas folyamat, tehát az ugye az már rutinból tud működni azoknak a cégeknek, akik ezzel foglalkoznak, akár magának is bérelhet igazából egy webáruházat bárki, aki intani szeretne, de szerintem jobb, hogyha olyanra bízza, aki már készített ilyet, tehát nagyon sok olyan buktató dolog van, ami miatt nem tudja ezt üzemeltetni, hogyha nem informálódik előtte. Mivel lehet azt magyarázni, hogy Magyarországon még az európai átlagnál is magasabb mértékben gyarapszik ez a szektor? És egyrészt gondolom, egyrészt a webáruházak szaporodását is nézzük, illetve a fogyasztóknak illetve a forgalomnak a növekedését. Igen, mert igazából Magyarországon, akinek van egy üzlethelyisége, vagy van meglévő árukészlete, annak igazából tényleg csak egy lépés egy webáruházat megnyitni, és amúgy nyitják is ezeket a webáruházakat szépen sorban, akár egy üzlet több webáruházat is indíthat, ezzel is találkoztunk már, hogy például termékcsaládonként indít webáruházat, mert úgy neki könnyebb haladnia. És azért ez az 5%-os webáruház forgalom úgymond Magyarországon, szerintem azért magasabb, mint külföldön, mert kicsit ilyen rugalmatlanabbak a magyar emberek is, szeretnek inkább online vásárolni, nem szeretnek kimozdulni már annyira, és számít nekik az ár. Tehát is a webáruházakból úgy össze tudják hasonlítani, hogy jól tudja olcsóban ezt megvásárolni. Míg külföldön lehet, hogy a helyi boltba megy be, mert nem fontos neki annyira az ár. Jellemzően milyen típusú termékek azok, amik az interneten forognak? Hát általában nagy gyártóknak a termékei forognak szerintem a legjobban interneten. Azért is, mert azt a terméket már ismerik valamilyen szinten, tehát nem fognak csalódni benne, meg ugye nagyon sok tesztet tudnak elolvasni róla, tudják, hogy mit szeretnének vásárolni. De egyre több egyedi készítésű termék is felkerül a webáruházakba, viszont ott annyi buktató van, hogy ha nem veszik át ezt a terméket, akkor sajnos nem tudják újraértékesíteni, tehát hogy rájuk szerintem más jogszabály vonatkozik, mint a sima webáruházakra, akik meglévő termékeket értékesítenek.
Mekkora árkülönbség lehet a webáruházban feltüntetett ár és az üzletben tapasztalt árak között? Hát szerintem az üzletben mindig magasabb lesz az ár, mert ugye a fenntartási költségek is sokkal magasabbak, alkalmazottak bérei, irodabérlő is, vagy esetleg üzlethelyiség bérés és egyéb ilyen költségek, míg egy webáruház az igazából csak egy raktára van szükség és valakire, aki a megrendeléseket teljesíti. Tehát, hogy ennek a különbségével szerintem bőven olcsóbbak lesznek a webáruházak. Mik a különleges kockázatai egy webáruháznak, és kezdjük akkor a webshop üzemeltető részéről, illetve majd aztán a fogyasztó részéről felmerülő kockázatokra és igen, a kiküszöbölésére leszünk kíváncsiak. Ugye a webáruházok üzemeltetésének meg kell felelni ugye a fogyasztóvédelmi törvényeknek mellette még nagyon sok számos törvénynek. Ezeknek a törvényeknek az a baj, nem ismerete nem mentesít minket a felelősség alól, hogy ugyanolyan büntetést kapunk, tehát nem tudunk azzal védekezni, hogy nem ismertük ezt a törvényt. Ezek le vannak fektetve, egész ilyen szakmai száraz anyag, tehát ezért is érdemes inkább valakinek a véleményét kikérni, hogy miknek kell megfelelni. Engedélyezési eljáráson nem kell keresztül menni? Nem kell engedélyezési eljáráson keresztül mennie, viszont a helyi önkormányzat behívhatja az adott vállalkozót, amikor felveszi tevékenységi körben a webáruház üzemeltetést, és megkérdezheti, hogy ő mit szeretne forgalmazni, de ezt se ellenőriztetésnek mondanám, vagy ellenőrzési folyamatnak mondanám, csak igazából szerintem regisztrálják, hogy igaz, hogy itt működni fog egy webáruház. De nem kötnek bele ebben, hogy mivel fog foglalkozni. És egy korábban már említett egyfajta kockázatot, hogyha visszaküldik az árut. Igen, ami egy nagyon-nagyon negatív dolog lehet egy webáruház üzemeltetésében, az, hogy a termékeket 14 napig köteles visszavásárolni a webáruház tulajdonos. Hát az, hogy pontosabban ez hogy miről is szól, vagy hogy eredeti állapotba kell neki visszaküldenie, vagy kinek kell állni ennek a költségét, a visszaküldését, tehát az elállást, azt igazából majd megkérdezzük akkor. Lehet már azt látni, hogy mekkora a szelektálódás ezen a területen? Statisztikákat látok, hogy milyen visszaküldési arány van, hogyha erre... Nem csak erre gondolok, hanem hogy a beinduló webáruházak közül melyik az, ami tartósan megmarad, és melyik az, ami hát igen, mindenképp az, akinek szerintem már meglévő árukészlete van, és neki nem jelent plusz kiadást ez. Tehát akinek nincs árukészlete, és most szeretne webáruházat üzemeltetni, annak igazából anyagi erőforrásra bőven szüksége van, pluszban még tudásba is ugye fejlesztenie kell magát, mert ez egy új terület. De én azt mondom, hogy inkább tanuljanak egy kicsit, tehát fejlesszék magukat, mielőtt webáruházat indítanak. És a jogszabályokat mindenképpen alaposan rágják át. Na hát akkor nézzük a másik oldalt, fogyasztói részről, milyen kockázatai lehetnek, milyen előnyei és milyen kockázatai vannak az internetes vásárlásnak. Nyilvánvaló előny az, hogy a otthoni székünkbe ülve tudunk vásárolni, viszont hátránya az, hogy nem látjuk, hogy milyen anyagból készült, nem tudjuk megfogni, nem tudjuk beazonosítani, tehát egészen más egy virtuális térben való vásárlás, mint ha bemegyünk az üzletbe. És pont azok, amiket az előttem szóló kollega elmondott, hogy mire kell odafigyelni a fogyasztónak, elsősorban azt, hogy olyan webáruházban vásároljon, ami a előírásoknak megfelel. Tehát győződjünk meg arról, hogy a webáruháznak van-e telephelye, van-e bejegyzett székhelye. Ez a székhely, ez hol van Magyarországon, EU-s áramba, vagy EU kívül. Győződjünk meg arról, hogy az előírás, tehát a tájékoztatási kötelezettségeinek a webáruház eleget tesz-e. Ha fel van tüntetve az üzemeltetőnek a neve, akkor esetleg utána nézhetünk interneten keresztül, hogy milyen vélemények alakultak ki erről a webáruházról, megbízhatóak-e. És aztán, ha már elkezdjük, vagy nincs benne gyakorlatunk, akkor például tudom azt ajánlani, hogy a fogyasztóvédelem.kormány.hu weboldalon van egy minta webáruház, ahol végig gyakorolhatjuk azt, hogy hogyan kell egy terméket megrendelni egy webáruházba, és milyen dolgokat kell nekünk visszajelzésként megkapnunk. Gondolok itt arra például, hogy tájékoztatás arról, hogy az elállási jogunk hogyan alakul, vagy az árfeltüntetéssel, vagy az, hogy ha tévesen jelöltünk meg egy árut, akkor lehetőségünk legyen arra, hogy ezt töröljük. Tehát millió egy apró szabályozás van, aminek végig meg kell felelnie, és mindenképpen a felelősségünk is abban áll, hogy ne vaktába kezdjünk el vásárolni, hanem
tudatos fogyasztóként győződjünk meg arról, hogy az egy szabályok szerint üzemeltetett webáruház, és lehetőségünk van arra, hogyha meggondoltuk magunkat, akkor minden jogi lehetőséget tudunk érvényesíteni. Azt gondolom, hogy itt köszön vissza az, amiről beszéltünk, hogy azok vannak előnyben, akiknek megvannak a hagyományos kereskedelemben az üzleteik, és ma már az sem ritka, hogy a vásárló bemegy, megnézi, megfogja, felpróbálja, majd visszaakasztja, hazamegy, és megrendeli neten ugyanebből az üzletből, vagy annak a központi üzletéből. Hogyan történik az internetes fizetés, és ennek vannak-e kockázatai a bankkártyás vagy egyéb internetes fizetési módnak? Leggyakrabban utánvétes módon történik a fizetés, tehát amikor az árut átveszi, akkor fizet a futárnak. De nagyon gyakori, és főleg a külföldi beváruházoknál az, hogy előre bankkártyával. Itt azt tudnám javasolni, hogy lehetőleg ne azzal a bankkártyával fizessünk, amin a havi fizetésünk rajta van. Előzzük meg az adathalászat lehetőségét. Ha rendszeresen vásárolunk interneten, akkor legtöbb banknak van olyan lehetősége, hogy ehhez külön biztosít egy bankkártyát, amennyire csak bizonyos összeget helyezünk el, és akkor ezzel teszünk eleget ennek a fizetési formának. De mindenképpen legyünk körültekintőek. Ezt tudom csak hangsúlyozni. Milyen jövője lehet Magyarországon ennek a típusú kereskedelemnek egy rövid mondatban? Mert szerintem hatalmas jövője lesz, és szerintem nem meg fognak szűnni a fizikai üzletek úgy, mint alkalmazottan, inkább bemutató termek lesznek szerintem, csak ez lesz majd a következő lépcsőfok szerintem, hogy tényleg már be lehet menni, meg lehet majd nézni, és meg lehet majd rendelni. Köszönöm szépen, hogy vendégeink voltak. Köszönjük a lehetőséget. Szépen.